Coburgban vagyok, Bajorországban, Németországban. Ez egy 45 000-es kisváros, és azért jöttem ide, hogy egy nagyon kedves történetet megosszak veletek arról, hogy milyen az, amikor az emberek összefognak és tesznek valamit egy jó ügy érdekében, egy folyóért. 850 km utazás után a városnézés elmaradt, mert egy nagyon fontos találkozóra siettem. A város szélén található hulladék újrahasznosító központban várt a történetünk főhőse, Németh Sándor. Sasa 8 éve él és dolgozik Németországban. Azzal keresett meg, hogy valami elindult benne a Tiszával kapcsolatosan, és lenne egy ötlete. Valósítsuk meg! A Tisza nevében indította el bennem ezt a folyamatot, és nagyon sokáig gondolkodtam, de arra jutottam mindig, hogy szeretnék segíteni a kárpátaljai szemét történet megoldásában, és én minden nap itt megyek el emellett a telephely mellett, láttam a kukákat kitéve, és arra gondoltam, hogy megkérdezem, hát hogyha benne lennének egy ilyen jótékonykodásba. Nagyon pozitívak voltak, nagyon segítőkészek, és így alakult, hogy most te itt vagy, és 210 darab kuka várja Ukrajnába történő elszállítását. Ich bin Dimitri. Ich bin Johannes. Még sosem jártam ilyen komoly telepen, így érdeklődve vártam, hogy Balk Johannes, a vállalat igazgatója körbevezessen. Németes rend és tisztaság volt, akár a földről is ehettem volna. Pont ilyennek képzeltem. A város lakossága és a kisvállalkozások minden olyan hulladékot idehozhatnak, ami újrahasznosítható. Nem kapnak érte pénzt, sőt, egyes hulladéktípusok után fizetniük is kell. Így van itt minden. Papír, műanyag, elektronikai berendezések, gumi, akkumulátorok, fémhulladék, gázpalackok, olaj, veszélyes hulladék és üveg. Az emberek még a komposztáláshoz szükséges kerti zöld hulladékot is behozhatják, amit a környék farmerei használnak fel. Az önkiszolgáló rendszerben mindennek megvan a pontos helye. Az így szétválogatott hulladékot pedig az erre szakosodott gyárakba szállítják tovább. Az elektromos berendezések egy részét pedig a Coburgi Egyetem szakemberei megjavítják, vagy alkatrészekre szedik szét, hogy más készülékeket javíthassanak meg belőlük. Zsolt azt mondta, hogy vigyünk haza néhány hűtőszekrényt, meg ezt el tudjuk adni magyarba. Hűtőszekrény érdekes? Furcsa volt az alig használt lapos tévék látványa. Johannes szerint a mai fogyasztói társadalomban az emberek többsége mindig a legújabbat, legjobbat akarja birtokolni. A régit megunják és kidobják. Nem gondolnak a fenntarthatóságra és a környezetvédelemre, ahogy egyes vállalatok sem. Megjegyeztem, hogy Németország nagyon tiszta, mire ő azt mondta, hogy ez egyben hátrány is. A hulladékkezelő vállalatok minden szemetet eltüntetnek az utcákról és a háztartásokból, így a lakosság nem érzékeli a hulladék probléma valódi súlyát. Ich möchte schöne Grüße an Viktor in die Ukraine schicken. Ich habe sehr viel Respekt vor seiner Arbeit und vor dem, was macht. Und mit Sasa hatására úgy döntött Johannes, hogy nem adják el a használt kukákat, hanem inkább odaadják Viktor Businskinek ingyen. Így szeretnék segíteni Viktort, és ezzel közvetetten a Tiszát és Kárpátalját. Így nem maradt más hátra, mint felpakolni a kukákat, kitölteni a fuvarlevelet, átadnom az ajándékokat, Have a good journey. és elindulni a hosszú útra. Még sosem utaztam kamionba, úgyhogy kíváncsi vagyok, milyen érzés. Na, indulás Magyarország és aztán Ukrajna. Az élet bemutatja, Kuka Express. Amikor Sasa megkeresett ötletével, fogalmam sem volt, hogy honnan szerzek egy kamiont az 1200 kilométeres úthoz. Felhívásomra azonban 6 nagy cég is jelentkezett. Közülük a Febe Transportot választottam, aki az Irosvay Transzal együtt szervezték meg a fuvart, természetesen ingyen. Steinecker András 3 éve kamionsofőr mellékállásban, főállásként pedig a Nyíregyházi hulladékpont telepvezetője. Kicsi a világ, látod? Igen. Kukákat viszünk is, Igen, úgyhogy igen. tulajdonképpen És én tudom is, hogy miről van szó. tudod, miről van szó, és Igen. tudod, hogy miért fontos ez. Így van. Hát 18 éves a fiam, és 13 éves a lány. 20 éves boldog házasságban vagyunk. Félig roma vagyok, amit büszkén vállalok is. Hát a magyarok közt roma vagyok, a romák közt meg magyar vagyok. És akkor, hogyha jól értem, akkor van az a tahóméter? Tahográf. Ja, tahográf. Tahográf egy kütyű, ami azt méri, hány órát vezet a sofőr.
Egyfolytában csak 4,5 órát lehet, 45 perc pihenő, majd újabb 4,5 óra, aztán 9 óra pihenés, amit a hatóságok szigorúan ellenőriznek. Melyik országban legkötekedőbbek? Hát itt Németországban. Igen? Itt a legkötekedőbbek, meg Olaszországa még. És mit szoktál csinálni ilyen hosszú úton? Hát, hogyha egyedül vagyok, akkor csak zenét hallgatok folyamatosan, meg lassolok, meg énekelek. Igen? Igen. Szeretsz énekelni? Hát így magamba csak. Hol az a lány, aki tudja, hogy mitől lennék boldog újra? Hol van az a szép, ami nincs már? A szívem csak téged vár, mindig ugyanúgy csak várlak. Én kerestélek, de nem talállak. Eljön az a nap, mikor itt leszel, és nem engedlek el. Andrással órákon át beszélgettünk az élet nagy dolgairól. Jó társaságban gyorsan fogynak a kilométerek. A Dunát többször átlépve Ausztriába értünk, majd reggel beugrottunk a Febe Transport győri telepére, hogy megköszönjem Módor Szilárdnak, hogy megszervezte a fuvart. Köszönöm, hogy részt vettem ebben az egész projektben, az egész cég nevében szeretném megköszönni a lehetőséget. Bónusz ajándékként pedig egy fehér Mercit is kipróbálhattam. Közvadi új? Igen. Akkor nem kéne lezúznom. Azt a kamiont vezetek! De hogyha én összetöröm az én saját automatik kamionnal, azért fizet a biztosító? Idáig minden simának tűnt, de menet közben jött a hír, hogy a vámolásra többet kell várni, mint azt én naívan gondoltam. Így a kamion csak Nyíregyházáig ment, én pedig a Tiszatóra, hogy csináljak még pár szép felvételt a készülő nagyjátékfilmemhez. Szeptember elején a Gödöllői Nemzetközi Természetfilm Fesztiválon óriási meglepetés ért. A Tisza nevében filmem megnyerte a fesztivál fődíját. Majd kiugrott a szívem, annyira boldog voltam. Köszönöm mindenkinek, aki hozzájárult a film létrejöttéhez. Több mint egy hónap várakozás után végre meglettek a papírok. Átrakottunk egy kisebb kamionba, és az új sofőrrel, Pap Lászlóval repesztettünk végre az ukrán határ felé. ...1200 km utazás és több mint 40 nap után megérkeztünk Beregszászra, ahol Viktor már türelmetlenül várt az új telephelyén. Na végre. Jó sokáig kellett várni rád. Hát sokáig. És ez az új telep? Igen. Na mutasd meg végre. Gyere, gyere. A földbe süllyesztett hangárt korábban gyümölcs tárolására használták. Áram még nincs, ahogy lámpák sem, ki kell építeni. Poros és egyenetlen a talaj, de Viktor úgy gondolja, így sokkal jobb lesz folytatni, pontosabban újra kezdeni mindent. Jó volt hallgatni, hogyan lelkesen mesélt a terveiről, hogy mit hova tenne, hogyan alakítaná ki a munkafolyamatokat. Na gyere Viktor, nézzük meg a kukákat. Gyere! Így embert még nem láttam kukáknak örülni. Azon nyomban nekikezdtünk a szállítmány lepakolásának, és vagy 3 órán keresztül rakottunk. Sasa rengeteg időt töltött azzal, hogy leszerelte a kukák kerekeit Németországban, hogy minél több férjen a kamionra. Így elképesztő mennyiséget nyelt el ez a 7,5 tonnás teherautó. Szívesen, máskor is, örültem. Hát remélem még jössz, vagy 5-ször. Úgy legyen. Isten veled, köszönjük! Másnap délután nekikezdtünk a kerekek felszereléséhez. Egyesével, mind a 220 kukának. Rettentő hosszú meló volt. Majd szépen sorba állítottuk őket, hogy lássuk, mennyi az annyi. Viktor hatalmas arzenállal gazdagodott, ami majd közel 100 család szelektív hulladékgyűjtését teszi lehetővé Beregszászon. Az biztos, hogy Ukrajnában most már neki van a legtöbb kukája a magánszemélyek között, szerintem. Másfél éve jártam utoljára Viktor szelektív telepén. A virágzásnak indult missziója némi nehézségek után most nagy változások előtt áll. Most itt vagyunk még a régi telepen, már láthatod, a tábla sincsen, ugyanis mi költözünk, már költözünk. És itt, ahogy láthatod, az új büszkeségem, amit nemrég vásároltam meg.
A Tisza nevében film publikálása után adománygyűjtést hoztam létre Viktornak és Bélának. Az összegyűlt pénzből Viktor egy 16 éves teherautót vásárolt, ami pont a legjobbkor jött neki. 151 adományozó dobta össze a pénzt erre a teherautóra. Azért volt rá olyan nagy szükségünk, mert most függetlenül más szállítóktól nem kell bérbe vennünk autót, hanem saját magunk, amikor akarjuk, amennyit akarunk, oda visszük a hulladékot és odaadjuk le, ahova akarjuk, úgyhogy még egyszer nagyon köszönöm. A telep már nem olyan volt, mint régen. Tavaly nyáron valaki felgyújtotta a raktárát, amivel súlyos károk érték Viktort. Az a 3 kuka is elolvadt, amit tőlem kapott ajándékba. Bizakodva rendbe hozta a leégett épületet, kicserélte a tetőt és folytatta a munkát. Egy hónapja azonban valaki újra felgyújtotta a szétválogatott hulladékot, így Viktor úgy érezte, itt már nincs keresnivalója, és tovább lépett. Amikor mondtad, hogy leégett az üzem, akkor aggódtam egy kicsit, érted, hogy fel fogod adni. Mi az, ami tartotta benned az erőt? Az emberek. Az emberek, akik megbecsülik a munkánkat, akik értékelik és tudják, hogy mennyire fontos, azok, akik ide bejárnak, behordják az újragyűjtött, újrahasznosító hulladékot. Egy vállalkozó segített nekem faanyagokban, de a legnagyobb segítség az itt látható. Örülök, hogy nem adtad fel. Kipróbálod a Beregszászi ökomobilt? Ha persze. Na gyere! Erősebben ez nem Volvo. Kézifék? Az nincs. Az nincs? Ilyen autóra láttam, mióta elkezdtem. Elcseréljük a Volvo-ra? Aha. Abban nem fér ennyi karton, azzal nem tudnám mit csinálni. Így van, jó mondod. Tavaly azt kérte Viktor, hogyha tudok, segítsek több kukát szerezni, és egy teherautóra is összegyűjteni neki. Az adományozók, Sasa, a német cég és a magyar fuvarozók segítségével ez végül sikerült. Te is tetted a kérésednek. Hajnalban indultunk a Kereti-Kárpátokban található Körösmezőre. Franz Bélához tartottunk, és már nagyon vártam, hogy találkozzunk. Tavaly Béla megígérte, hogy ha legközelebb jövök, felvisz a Tisza forrásához. Gyerekkorom óta látni akartam, hogy hol születik a Tisza. Hát eljött a nap. Jó napot kívánok! Én is nagyon. A forrás magasan a hegyekben ered, ahova csak terepjáróval lehet feljutni. Több mint egy órás zögykölődés. A falut elhagyva egyre magasodó hegyek között és nagy erdőkön keresztül vezet az út, amit egy patak, a kis fekete Tisza többször is keresztez. A hegyeken gyönyörű felhők ültek, az időjárás percenként változott. Ahogy közeledtünk, úgy éreztem, hazatartok. Béla azt mondta, hogy a forráshoz vezető út hátralevő részét gyalog kell megtennünk. 600 méter meredeken felfelé, ami számunkra egy zarándokút a forrás tiszteletére. Hatalmas fenyőerdőbe értünk, ahol a 30-40 méteres fák szinte sötétbe borították az utunkat. Az erdő tele volt vargányával, amit a helyiek csak fehérgombának neveznek. Gyönyörű. Megképesztően gyönyörű ez az erdő. Letértünk az útról, hogy minél több gombát gyűjtsünk. Imádom, ezt szoktam Beregszászon venni, de most lehet, hogy nem kell megvennem, mert Béla anyukája megtanítja, hogy hogy kell marinálni. A rengeteg olyan volt, mint egy őserdő, tele élettel és ősi energiával. Olyan nyugalmat árasztott, mintha csak egy másik világban lennénk. Mint egy eser.
Nincs medve! Nincs, csak gomba! Egy árkot kereszteztünk, amiben egy aprócska patak csorgadozott. A Tisza volt az. Mint egy újszülött, óvatos járása, kereste az útját a sűrű erdőben. Csodálkozó, parányi emberek voltunk a milliónyi és hatalmas fák között. Porszemek az univerzumban. Már csak pár lépésre voltunk a célunktól. 1680 méter magasan, a tisztás alatt ered a Fekete Tisza forrása. Ott a forrás. Elértünk. Béla azt mondta, hogy szeretne átadni nekünk valamit, amit neki is az ősei tanítottak. Van nekem itt egy rituál, ami mindig megcsinálok itt a Tisza forrásnak. Megköszönöm a forrásnak. Tisza kristálytiszta és hideg vizével az arcunkat megmosni, finom vizéből inni, a tisztelet, hála és az alázat szimbolikája. Azt mondta, nézzünk fel Istenre, köszönjük meg neki a patakot, amiből a földjeinket tápláló hatalmas folyólészen, és kívánjunk valamit. Hát is valonna. Kis pálinkát. Forrásvízet. Finom. Milyen puha. Én megittam. Megumálom. És halljátok, milyen csend van? Nagyon csend van. Minden ország, ahol folyik át a Tisza, jött egy nagykövet, és ültette egy tiszafát. Itt van a szerbiai, magyar, az a legszebb, a legnagyobb. Itt van az ukrán, ott van a román, úgy tudom, ez szlovák. A tiszta lesz a Tisza, a folyó, itt nálunk Körösmezőn, hogy jó Isten ad nekem erőt, meg egészséget. Ezt megcsinálni azután, ha meghalok, itt szeretnék meglenni temítve. De figyelj, itt lehet temetkezni egyáltalán? Hát nem. Ha nem kapsz engedélyt, akkor, és hogyha ne találtan hamarabb halnál meg, mint Viktor vagy én, akkor mi majd kijövünk ide, hozzuk a kis urnát, és elássuk valahol. Senki nem fogja tudni. Jó, tehát le van írva a végrendeletbe?
Hát még nincs, mert még nem készültem fel a halásra, még nem tiszta Tisza. A takarítás világnapja alkalmából elhatároztuk, hogy rendet csinálunk a forrás környékén. Béla nemrég 4 nagyméretű kukát hozott ide, hogy a turistáknak legyen hova tenni a szemetet. De sajnos erre nem mindenki figyel oda, és ez Magyarországon is gyakori. Még a természetvédelmi területeken is eldobjuk a szemetet, nem vigyázzunk úgy, ahogyan kellene, pedig ott a kuka előttünk. Összeszedtük a szemetet és ürítettük a kukákat is. Az erdészet majd leviszi a teli zsákokat Béla telepére. Ő pedig újra csak bosszankodott. Mindig legyen probléma, és mindig kell veszekedni, kérni. Munka után jöhet a pihenés. Béla igazán jó vendéglátó. Tüzet rakott, saslikot sütött, igazi terű-terű asztalkával készült. Ilyen az, amikor 3 ember boldog a természetben. Igazi saslik, házi zöldség, házi sajt és házi pálinka a Tisza forrásánál. Ez egy nagyon szép nap volt. Pár kilométerrel lentebb a Fekete-Tisza gyors folyású patakká válik. A forrásától számítva 962 km hosszú a Tisza. Útja során 1000-nyi patak és 17 mellékfolyó gazdagítja vízhozamát. Majd Szerbiában a vajdasági Titelnél egyesül a Dunával. Úgy érzem, mi 3-an már életünk végéig barátok maradunk, és a Tisza hozott össze bennünket. Ilyen sokat még nem aludtunk, nagyon jót tett a tegnapi hegyi levegő. Azt hiszem, egy kicsit mondjuk sok pálinkát is adott Béla. Végre kipróbálhatjuk azt a receptet, amit én még sosem csináltam meg. A kedvenc gombám a marinált fehér gomba. Gondosan tisztítsuk meg a gombákat, majd daraboljuk fel őket. A nagyot azt még mindig meg lehet felezni, a kicsit már nem. Jó a köntösed, Viktor. Köszönöm, a tiéd is. Ne aggódj, az is női. Itt a férfi dolga, hogy összeszedje a gombát, hazahozza. Már a nők elkészítik. Ezeket nem tesszük bele, nem marináljuk, hanem nem is dobjuk ki. Megszárítjuk. Megszárítjuk? Pontosan. Ezt vékonyabbra kell vágni. A szárítani való gombát egy nagy tálon terítsük szét. A feldarabolt vargányát jól mossuk át, öntsük le a levét. És nem kellene jobban megtisztítani? Tegyük fel főni, csak így magában, ha lehet egy tiszta patak vizében. Szedjük le a habot, öntsük le a vizet, és 15 perc után kész is a gomba. Három liter vízhez adjunk 3 evőkanál sót, cukrot és ecetet. Ettől lesz marinált a gomba. Tegyünk a befőttes üvegekbe néhány babérlevelet, és ízlés szerint egész fekete borsot. Forró víz. Ezután a felforralt alaplébe öntsük bele a gombát. Majd a befőttes üvegekbe osszuk szét a marinált gombát, és öntsük fel az alaplével. Ilyen egyszerűen készítenek kulináris különlegességet az erdő adta gombából a Kárpátokban élő emberek. És kész? Paplany alatt kell tenni. Kíváncsi voltam, hogy mi változott az utóbbi évben Béla hulladékgyűjtő telepén. Közel 5 éve az a missziója, hogy megtisztítsa a Fekete-Tiszát és a környék falvait a szeméttől. Tessék, gyertek be, gyerek! Büszkén mutatta, hogy tavaly a PET-kupa adománygyűjtéséből sikerült egy 20 éves teherautót vásárolnia a szemétszállításhoz. Az emberek egyre többen
szelektálnak otthon a szemetet, és hoznak ide hozzám, meg én is elviszem tőlük, elmegyek, ha nincs lehetség embernek idehozni, akkor elmegyek és összeszedem. Hogy tovább segítsem a küldetését, én is adománygyűjtést szerveztem neki, amiből több mint $6000 gyűlt eddig össze. És a pénzből akarok fejlődni itt a céget, modernizálni, mert annyi számít már jön be, hogy nehéz kézzel mindent csinálni. Véleménye szerint a Tisza nevében film üzenete eljutott az emberekhez, és sokaknak felnyitotta a szemét. Politikusok is azért odafigyeltek, hogy tényleg most ebből baj van, most kell csinálni valamit. Változás van, hála Istennek, és jó fele. Hogy tudnak még segíteni neked az emberek? Szelektálni otthon a szemetet. És azok, akik Magyarországon vagy más országban élnek? Azok is mindenki szelektálni otthon a szemetet. Akkor pénz nem is kell? Nem a pénz a lényeg, tudod. A pénz az jó, már besegít nagyon. De az, hogy ne szemetelünk, az a lényeg. Köszönöm mindenkinek, akik segítettek nekem összegyűjteni ezt a pénzt, hogy tudjuk itt üzemet modernizálni, hogy hamarabb menjen ez a szemétszedés itt Körösmezőn, ez a probléma megoldva. És köszönöm, hogy bíztok bennem, ez a lényeg. Ez a legnagyobb hitem nekem. Köszönöm szépen mindenkinek. A Fekete-Tisza partján egy 200 éves fatemplom áll. Függőhíd vezet hozzá. A Strukivska templom szép példája a felekezetek egymás mellett élésének. Pravoszlávok és katolikusok közösen használják. A legenda szerint egy hucul pásztor ezen a dombon rekett nyájával egy kegyetlen télen. A birkákat hátrahagyva menekült a fagyhalál elől, majd tavasszal visszatért. Meglepetésére a nyája megmaradt, sőt, gyarapodott. Hálát adva Istennek, templomot épített ezen a helyen. Viktor ortodox, Béla római, én pedig görögkatolikus vagyok. Sok minden történt velünk az utóbbi évben, így eljöttünk ebbe a kőrisfából készült kis templomba, hogy hálát adjunk Istennek. Az ortodoxok, vagy ahogy magukat hívják pravoszlávok, ősi szokások szerint 3-szor vetnek keresztet. Megcsókolják a szentképet és a keresztet, majd állva imádkoznak. A pravoszláv templomok fő jellegzetessége az ikonosztázia, ami egy ikonokkal díszített fal, ami elválasztja az oltárt a templomhajótól. Ide csak a papok és a szolgálattevők mehetnek be. A gyertyagyújtás fontos ritus. Az elégő gyertya Istennek felajánlott áldozatot szimbolizálja. Mi hárman ugyanabban hiszünk, és mindhárman ugyanazért teszünk. Kárpátalján több 100 kilométer új út épült. Ukrajna fejlődik, de vajon változott-e valami Rahónál? Déjà vu érzésem volt, ahogy a szeméttelep felé tartottunk. A Tisza partján továbbra is ott áll az a hatalmas szeméttelep, ami évek óta csak növekszik. Ez a hely az emberi felelőtlenség szimbóluma számomra, mintha az egész világ viszonyát mutatná a természet pusztításával szemben. Tudjuk, hogy mit teszünk, tudjuk, hogy nem jó, tudjuk, hogy cselekedni kellene, de a kényelmünk és a kifogások miatt nem történik semmi. Így tesszük élhetetlenné a bolygót a szemünk láttára. A 1,5 évvel ezelőtti állapothoz képest kisebbnek tűnik a szeméttelep kiterjedése. Egy gátat is elkezdtek építeni a Tisza felől, ami nagyon bíztató jel. De a szemét nem lett kevesebb, csak benőtték a növények. A telep vége pedig közelebb került a Tiszához. Egészen közel. Jobb lett vagy rosszabb a helyzet? Hát sokkal rosszabb. Szemmel láthatóan.
most közelebb van, mint másfél évvel ezelőtt a szemét a folyóhoz, a Tiszához, és ezt már nem védi semmit előttünk. Tehát, hogyha jön az áradás, mennyit tud emelkedni, Béla, a víz? Hát 2 méterre tud. 2 métert? Igen. Nem lehet tovább halogatni. Fel kell számolni ezt a telepet, mielőtt egy özönvíz bele nem mossa mind a Tiszába. Addig nézi az ember és a világ tétlenül, ameddig bele nem fullad az emberiség a saját szemetébe. Mindig azt mondta nagypapám, hogy Kárpátalja a világ egyik legszebb helye. Minden adottsága megvan ahhoz, hogy egy kicsi Svájc lehessen belőle. A hegyek között kanyargó Tisza pedig páratlan látvány minden messziről jött ember számára. A Beregszászra vezető közel 4 órás út minden métere külön élmény. Azért tartottunk vissza, hogy a kárpátaljai sajtóval találkozzunk a kukák kapcsán. Felemelő, hogy így foglalkoznak a környezetvédelemmel. Köszönjük! A németes rend és a sorba állított kukák látványa mosolyra fakasztott bennünket, és még egyszer megszámoltuk, hogy milyen sok is van. Ez 222, Viktor, és 220-at írtunk a papírokra. Nem baj, van udvar, kap tőlünk 2 tartályt, ingyen, hadd szelektáljanak. Viktornak végre megmutattam Johannes személyes üzenetét is. Dankeschön. Aztán nekiálltam rajzolni. Elképzeltem, mennyi mindent ki lehet hozni ebből az új telepből. Amit szeretném, hogy megvalósuljon, azt leszoktam rajzolni. De pénzt nem szoktam rajzolni, de mindenféle más dolgot. Viktor, mint mérnök, értette, miről beszélek, és szárnyalni kezdett. Elképzeltük az ideális telepet és az ehhez szükséges eszközöket. Gépekre, eszközökre és még jó pár ezer kukára lesz szükség. Pénz még nincs, de álmok, szándék és kitartás van. De addig is meg kell köszönnünk azt, ami most van és sikerült. Szóval kinek köszönhetjük? Kik a hibásak? Elsősorban hibás Németh Sándor. Köszönöm neked, Sándorkám. Köszönöm a coburgi hulladékkezelő udvarnak. Coburger Enstrongangs und Baumbit. Dankeschön. Dankeschön. Márkus Sökölnek, a telephely vezetőjének. Johannes Balknak, aki a film elején is szerepelt. Akivel te találkoztál személyesen. Igen, bemutatta az egész hulladékkezelő telepet. A srácnak, aki segítette ezeket a... Igen, egy orosz srác volt, Edinek hívták, igen, Edinek is Edi. köszönjük szépen a segítséget. Igen. Igen, hát a szállítmányozó cégnek köszönjük meg, igen. Nélkülük ez nem jött volna létre. Elsősorban a Febe Trans, aki azonnal felajánlotta a segítségét, amikor kértem. Meg kell, hogy köszönjük az Ilosvai Transnak is a segítségét, nyíregyházi cég, a Febe Trans pedig győri cég. Akkor a sofőröknek, Steinnecker Andrásnak, társával együtt, Bandics Péterrel, és aztán, miután bő 1 hónap eltelt a vámkezeléssel, azután pedig Pap László hozta egészen idáig, és nagyon jó fej volt, mert segített lepakolni, és nagyon köszönjük szépen. És köszönöm Tarsói Zsolt kollégámnak, hogy segített a vezetésbe, mind Németországban, mind pedig amikor a Tisza nevében filmet csináltam Romániába. Ez az adományoldal, ez továbbra is nyitva lesz, tehát hogyha mondjuk valaki akar neked segíteni, vagy Bélának, akkor továbbiakban is megtehetik, és nagyon köszönjük szépen, és azt is, hogy ilyen sok jó ember van a világon, akik hajlandóak ilyen ügyekért áldozni saját pénzükből. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük Dimitri Lesuknak, a főkolomposnak, aki ezt az egészet bekavarta itt Kárpátalján. Tisza nevében című film. Köszönjük neked, Dimi! Köszönöm! Adok papicsapkát! Vigyük vissza a kukát és záróra. Már ide! Szép lesz ez, meglátod. Hát ez volt a Kuka Express. Sok jó ember és cégek határon átívelő összefogása egy jó ügyért. Viszlát a Tiszán!